Köszönjük a Zlatizsin a Bogának, a nyugati szárnyának a fölött részén. Azt gondolom, hogy sokan nem hittek abban, amikor tavasszal jelentettem, hogy a nyár vége a nyugati szárny is teljes mértékben lesz szűz, hogy ez és talán a zsinagógának a legszebbik szárnya lett, hogy elő itt van. Én meg szeretném köszönni mindenféleképpen a kivitelezőket, a minőségés munkát, másodszor természetesen a köztársaságot, a Kulturális Minisztériumnak a pénzügyi támogatást, a Katonyi Kulturális Titkárságnak a pénzügyi támogatását, a World Movement Fondnak a pénzügyi támogatását, az első zsinagóg alapítvány pénzügyi támogatását, és természetesen az önkormányzat is, amely pénzekkel kivétel részletben a beruházásban, valamint többé 19 millió a beruházás, és a lényeg az, hogy a zsinagóga most már teljesen más itt néz ki, mint pár hónappal ezelőtt, vagy akár egy évvel ezelőtt. Ez a felújítás, amely már több évtizede indult, illetve ment, azt gondolom, hogy most olyan fázisában például látszik, hogy mostani önkormányzat is komolyan veszi fel ezt a kihívást, és az elkövetkező egy-másfél évben szeretne pontot tenni már a beruházásra, hogy teljes mértékben valósítsuk a szolgálati zsinagógát kívánunk belőle. Azt is kell tudni önöknek, hogy jövő héten valószínűleg már kérdés írva a közbeszélésképpen ezen a délután a felújítására, de hogy is a rendőrség is teljes mértékben azt is kell a közvéleménynek, hogy kérdik, hogy a belső térnek a dekommunikációnak felültesre adományozása az elkészítésére. Tapogom be ezt a pályázatot a húzáról, kívánok a szolgálatoknak az állatásokat elkészítésre. Remélem, hogy valamit tettünk össze a belső térrel, a legkösebb jövőt alatt a húzáról. Erre vonatkozom is szeretném megköszönni a magyar kormánynak. Kormányban tényleg 30.000 euró áll rendelkezésre a beruházásnak a megvalósításra vonatkozóan, és ez ad egy olyan komoly bizodalmat arra vonatkozóan, hogy a Szabadkai Zsinagóga 2016 nyarára teljes mértékben kiépült a szújtó. Ami igazából még meg kell oldanunk, és akkor már hogy nem lesz gond, a Szabadkai Zsidó közösséggel nagyon jó kapcsolat az önkormányzatnak, rendeznünk kell a használattal kapcsolatos részleteket, a közleménynek tudnia kell, hogy az épület az önkormányzat tulajdonában van, még a telek, az a szabadkés időségnek a közösség tulajdonában van, ebből szerintem valószínűleg tartom az elkövetkező pár hétig el azt a megjegyzésen, amivel rendezünk a használatnak, az épületnek, a teleknek, és mindenféleképpen ami óriási kívánság az önkormányzat számára továbbiakban is, az pedig azt, hogy szeretném az év végig elkészíteni az ötletdokumentációt, a park és az ötletdokumentációt előtt, hát eléggé anyagot állapotban van, tiszteletek, hogy parknak a felújításra következni belőle, hát a költségvetésbe is teljes mértékben felújítani a parknak, és akkor azt mondom, hogy ez az egész város részletben. Lényegében a zsidó hitközség több mint 30 éve ezelőtt átadta, illetve odaajándékozta a zsinagóga épületét a jó községnek, a városházának, és azóta igen kevés lett rajta csinálva, illetve az, ami lett csinálva, ez nem volt olyan látható, mint ez a kettő dolog, illetve a két homlokzatnak a felújítása, ami az múlt 6 hónapban e-mailt, ahogy mondtuk, hogy végződik a nyugatot. Azt, amit mink külön ki akarok hangsúlyozni, az, hogy reméljük, hogy ez az energia, amely a felújításhoz hozzáállt a városnak a vezetése, hogy az nem fog lelakadni, és hogy tovább fogja fejlődni, mivel még a déli és az északi homlokzatnak a felújítása van hátra, még valamint a belseje. A zsinagóga belsejét magára vállalt az egyik részbe a magyar kormány, mivel hát remélem maguk is tudják, hogy emlékeznek arra, amit
amikor Orbán Viktor miniszterelnök látogatást itt Szabadkán, akkor megígérte, hogy felújításra a magyar kormány kiválaszt 300 000 eurót, és akkor várjuk mostan, hogy az is realizálódjon, mert lényegében a belső felújítás nélkül az épületet nem lehet funkcionálni. Köszönöm.